A bukovinai székelység a madévfalvi veszedelem után 1764-ben jött létre, amikor a megtorlások elől Erdélyből menekültek Moldvába, majd onnan Bukovinába. 1941-ben a magyar kormány hazatelepítette a bukovinai székelyeket. Emlékezett meg a történésekről Potápi Árpád János, nemzetpolitikáért felelős államtitkár, Tolna megye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselője, aki kiemelte, ma ez már történelem, hisz a népcsoport hazát talált magának Magyarországon, és őrzi ősei kultúráját. Éppen 80 esztendeje annak, hogy az akkori magyar kormányzat a bukovinai székelyeket hazatelepítette Magyarországra. A bukovinai székelyek soha nem adták fel a vallásukat, nem adták fel a nemzetiségüket, ragaszkodtak az identitásukhoz, és ezt a ragaszkodást ismerte el 1941-ben a magyar kormány azzal, hogy az egész népcsoportot visszatelepítették Magyarországra, elismerték a magyarságukat, elismerték azt, hogy több mint 150 év számkivetettség után is házat adtak nekik, földet adtak nekik, és minden egyéb módon segítették a letelepülésüket. Így mondhatjuk nyugodtan azt, hogy a bukovinai székelység újra hazára talált Magyarországon, és Magyarországnak hű állampolgárai, és hozzájárultunk ahhoz, hogy a 20. század második felében ezt az országot közösen építsük. Tudjuk azt, hogy a 41-es telepítés, ami a Bácskába történt meg, az nem volt végleges, hiszen onnan 44-ben menekülni kellett, viszont az is már Magyarország területén volt. Minden népcsoport számára, de a bukovinai székesség esetében különösen fontosak azok az évfordulók, melyek egyben tartják a népcsoportot. Ez az alkalom is ilyen, emelte ki Csibi Krisztina, a Magyarságháza igazgatója. A közösség erejét megérezhetjük, saját bőrünkön tapasztalhatjuk. Ilyen ez a mai nap, illetve a holnapi nap, amikor arra emlékezünk, hogy 1941. május 10-e és június 15-e között közel 14 ezer embert, több mint 2000 családot telepítettek az akkor frissen felszabadult délvidékre, Bácska településeire, és hogy azóta is, a sok-sok viszontagság után azóta is össze tudunk tartani, tudunk találkozni, tudunk egymáson segíteni, és tudunk egymásról a kapcsolatainkat, a rokoni viszonyokat ápolni tudjuk. Ez azt gondolom, hogy még hosszú időre megtartja a bukovinai székelységet. Az áttelepítési folyamatnak a legfőbb szószólója volt Németh Kálmán. Az ő emlékére emelt kopjafát a népcsoport a Bonyhádi Székelyparkban. Illés Tibor, a bukovinai székelyek országos szövetségének elnöke azt mondja, a fő feladat ma már azoknak az elemeknek a továbbadása, melyek jellemzik a népcsoportot, és amelyek összetartják a tagokat. Muszáj életbe tartani, és kell életbe tartani, különösen a mai világban azokat az értékeinket, kultúránkat, gyökereinket, mint ahogy mondtam, amelyekből úgy gondolom, hogy mindenképpen táplálkoznunk kell, és merítkeznünk kell, hiszen én mindig azt mondtam, hogy amit megélt egy idős ember, és ha én odafigyelek, és ebből tudok tapasztalatot levonni, akár pozitív, akár negatív, ha rossz, akkor nem kell megélnem, ha jó, akkor megerősít. Tehát ez a legfontosabb része talán a napnak is az, hogy ezekhez visszanyúljunk. Tehát azokat az értékeinket élő személyeken keresztül próbáljuk mintaként bemutatni, akikre úgy gondolom, hogy felnézhetünk, és a következő nemzetek is felnézhet. A nap további részében ünnepség keretében adták át a Sebestyén Ádám díjat, melyet ebben az esztendőben Fábián Éva érdemelt ki, aki számára ez a díja hovatartozás megerősítését jelentette. A hovatartozásomat, az, hogy talán ennyi év után megérdemeltem, vagy kiérdemeltem, nagyon örülök neki, nagyon megtisztelő, és remélem, hogy Ádám bácsi integet a odaátról, és biztat minket, hogy folytassuk tovább. Ezt onnan kapom, ahova tartozom. Hiába költöztem el, meg táncházaztam 30 sok évig, és volt időszak, amikor nem tudtam annyit a bukovinai székelység között lenni, mint amennyit szerettem volna, de most úgy érzem, hogy hazatértem újra. Ugye én fél lábbal nyugdíjba, mindenre több ideje van az embernek, és nagyon-nagyon nagy boldogsággal tölt el, hogy sokkal többet tudok meg én az enyém között lenni, mint hosszú évekkel ezelőtt.
Az ünnepségsorozat részeként a kismányoki székely porta tőszomszédságában álló templomban került sor a hagyományos székely misére és búcsúra, majd ezt követően hálaadás címmel került sor arra az estre, mely a vándorlás stációit mutatta be, és amit Sebestyén István kakasdi mesemondó és énekes állított színpadra, melynek segítségével a nézők bepillantást kaphattak azokba az értékekbe, melyek a népcsoport kultúráját jellemzik. Egy olyan műsort szerettem volna összeállítani, ami egy keresztmetszete művészeti alapon, ugye, ahogy Bukovinából ide kerültek Magyarországra. Tehát egy lakodalmas jelenettel fog kezdődni, és akkor utána egyszer csak megszólal a harang, és a harang szóra ugye kimentek a temetőbe elbúcsúzni a halottaktól, mert így kezdődött ugye ott hagyni a halottakat, tehát nem volt egyszerű, többet nem látják, vagy nem tudnak kimenni a temetőbe. Bukovina! Sok mindent próbáltunk beleilleszteni, ugyanúgy csak lehetett meg, ami elmaradt, ugye, azokat mind, de úgy gondolom, hogy olyan élményt nyújtottunk az emberek legalábbis a visszajelzések alapján, ami tényleg mindenkivel egyfajta maradandó, bízom benne, hogy maradandó élmény. Egy olyan fajta jó érzés, ugye az újra találkozás örömét, ami bízom benne, hogy erősíteni fogja azokat a picit a megzilált kapcsolatokat a csoportokon belül, ami a vírus okozott. És ez nagyon sokat jelentett mindenki számára is, és én úgy gondolom, hogy ez még hozzá tudott egy olyan pluszt tenni, ami biztos, hogy egész élet, meg hosszú időkre ezt a fajta hiányt valamilyen szinten tudta pótolni és erősíteni. És hát ez a célunk, hogy azért ez ilyenfajta rendezvények mindenképpen a jövőben, amennyire lehetőség adódik, tovább folytassuk, hiszen szükség van az emberek, főleg idős emberek, azért szükség van az elzártság után az ilyenfajta kapcsolatokra.